Sziasztok! Ha beszereztük a gyermekünknek a megfelelő védőfelszereléseket és motort, akkor ideje elindulnunk. Gyertek, tartsatok velem, megmutatom az alapokat. Ha megvan a kis motorunk, akkor nézzük meg azt, hogy mennyire szükséges lefolytanunk a gyermekünk részére. Itt nagyon fontos szempont az, hogy megnézzük ugye, hogy hány kiló és mennyire csavarjuk be a csavart a motoron. Miután ezzel meg vagyunk, akkor jöhet az elindulás. A gyakorlatok bemutatásában az unokahúgom Mia lesz segítségemre. Sziasztok, Cudi Mia vagyok, és én fogom bemutatni a gyakorlatokat. Mutassuk be gyermekünknek a kezelőszerveket a motoron. Először is, amire nagyon oda kell figyelnünk, az a gázhasználat. Ez szokott a kezdőknél a legrosszabb pont lenni, hogy nem megfelelően kezdik el húzni a gázt, és ebből szoktak úgymond bonyodalmak lenni. Majd mutassuk meg a fékeket, majd a lábtartót, hogy hova szükséges, illetve hova kell felraknunk a lábunkat. Nagyon fontos már az első métereken, hogy kellőképpen tartsák a lábukat és megfelelően szorítsák a motort a térdükkel a gyerekek. Arra is hívjuk fel a figyelmüket, hogy a kezüket is emeljék föl és kellőképpen tartsák a kormányt. Majd miután ezzel meg vagyunk, jelöljünk ki egy 15 méteres szakaszt, és akkor utána induljunk el velük, majd pedig a kijelölt ponton pedig álljuk meg velük. Ezt egy jó párszor elismételjük. Utána jelöljünk ki egy ovális pályát, aminek szintén egy ilyen 15 méter hosszú egyenes része van, majd egy balos kanyar, szintén egy egyenes rész és egy balos kanyar. Ezzel meg vagyunk, akkor utána gyakoroljuk tovább velük az elindulást, gyakoroljuk tovább velük a fékezést. Remélem hasznos volt ez a videó, ha kíváncsiak vagytok még több tippre, nézzétek meg a többi részt is.